A klímaváltozás a láz, miközben a valódi problémával nem foglalkozik senki. A valós gondot az jelenti, hogy a Föld nyersanyag készletei bizonyos ásványi anyagok kiapadnak, és a bolygó szükségleteit a meglévő készletek egyszer majd nem tudják fedezni. A modern társadalom a gazdasági fejlődésre épül, és az innovatív, úgynevezett megújuló technológiákra. Ez a fenntartható technológiaváltás azonban valójában fenntarthatatlan. A Földnek ugyanis nincs elég nyersanyag fedezete hozzá. Tehát amit mi segítségnek gondolunk, az valójában közelebb visz bennünket civilizációnk összeomlásához. Erre hívja fel a figyelmet Gelencsér András. A vegyész légkörkutató szerint a társadalom az éghajlatváltozással foglalkozik, arról viszont kevesebb szó esik, hogy ezt valójában mi is okozza. A periódusos rendszerben alig több mint 90 hasznos elem van, és ebből 30-at tekintenek kritikusnak, tehát nagyjából az egyharmadát, és ezek elsősorban technológiai szempontból kritikus elemek, de vannak azért olyanok, amelyeknek azért az emberi, mondjuk élelmiszerellátás szempontjából van kiemelt jelentősége, például a foszfor, ami hát szintén azért nem tűnik túlságosan megnyugtatónak, mármint a rendelkezés álló készletek tekintetében. Hogy valójában meddig is tartanak még ki a készleteink, azt pontosan nem lehet megmondani. Ez attól függ, hogy az emberek milyen léptékben használják továbbra is a nyersanyagokat. Az emberek igényei egyre nagyobbak, a nyersanyagok viszont fogyóban vannak, ráadásul a rendelkezésre álló készletekhez egyre nehezebb hozzáférni. Gelencsér szerint, ha a mostani lendület marad, akkor a jelenlegi készlet 2030-ig lehet elég, ám a mutatók exponenciálisan növekszenek. Olajjal szemben nagyon komoly félelmeim vannak, hogy az olaj, ami ugye az egész civilizációnknak az alapanyaga, ha lehet azt mondani, egy hajtóanyaga inkább, úgy mondom, azzal kapcsolatban nagyon komoly aggályok vannak, hogy ezek meddig fognak kitartani. Hát aztán ugye a modern átálláshoz szükséges erőforrások közül a rezet említeném, ugye réz nélkül gyakorlatilag nincs áram és nincs elektrifikáció, ugye ez egy nagyon kritikus nyersanyag a jövő tekintetében, ott is nagyon komoly problémákkal szembesül az emberiség, de hát lehetne a kobaltot, a lítiumot, a ritka földfémeket is sorolni, amik ugye eleve több kémiai elemet jelentenek. És hát említettem a foszfort, ami ugye hát az élelmiszertermés szempontjából kritikus erőforrás, és olyan banális dolgot is mondhatnék, hogy a homok. A Szaharában van ugyan bőven homok, de az sajnos nem jó. A lakóépületek, ipari létesítmények betonból készülnek, ahhoz pedig folyami homokra van szükség, ez azonban fogyóban van. Ha viszont nincs beton, akkor gyárak sincsenek, és ha gyár nincs, akkor acélt sem tudnak gyártani, tehát a civilizáció működésben tartásához szükséges technológiák összeomlanak. És nincs helyettük másik. Ráadásul a modern társadalom villamos energiával működik, amihez ha nem is közvetlenül, de közvetetten szükséges a folyami homok. Például folyami homokból kivont szilíciumból készülnek a félvezetők, amelyek az elektronikai eszközök és átalakítók fontos részei. Na de mi a helyzet a napelemmel? Az a probléma vele, hogy az energia teljesítményre, vagy energiaegységre vetítve brutális anyagmennyiség kell hozzá, tehát óriási területeket kell lefedni napelemmel ahhoz, hogy egységnyi villamos energia mennyiséget tudjunk előállítani, és hát ezek az anyagok, ezek ugyanúgy azokban a gyárakban készülnek, amelyek hát jelenleg fosszilis energiával üzemelnek, tehát az acél, az üveg, az alumínium gyártás, de ezek a technológiai üzemek is zömében fosszilis energiát használnak fel, tehát úgymond meg kell előlegezni ezt az energiát ahhoz, hogy egyáltalán termelni tudjanak, és a másik probléma vele, hogy ugye megújulónak nevezzük ezeket, miközben ezek anyagukban nem megújulók. Tehát ez egy nagyon félrevezető kifejezés, azt gondoljuk, hogy minden rendben van velük, de hát én még nem láttam napelemet magról kihajtani, hanem azok bizony néhány évtized múlva hulladék terepen végzik, és helyettük egy vadonatújat kell gyártani. Azt, hogy milyen mértékben lehet újra hasznosítani, az még egyelőre kérdéses, de alapvetően ezek akkor is technológiát, energiát és anyagot igényelnek, hogy 10-20 év múlva ezek újból termelni tudjanak. A napelemet és a szélerőművet megújuló erőforrásnak nevezik. A tudomány szerint ez azonban tévhit, hiszen megújuló energiaforrás lényegében nincs. A primér, vagyis az elsődleges energiaforrás az megújuló, hiszen a nap süt, a szél pedig fúj. Ám ahhoz, hogy ez nekünk megfeleljen, át kell alakítani.
Egyes népek valójában fenntarthatóan élnek, mert vadásznak, gyűjtögetnek, és el vannak azzal a meleggel, amit a nap ad. Megújulni egyedül csak a bioszféra, a természet képes. A természet az elég kemény, tehát ha valami erőforrás elfogy, akkor az el van fogyva. Akkor ott nem lehet ilyen pénzügyi trükkökkel teremteni. Tehát ez kőkemény fizikai valóság van ezek mögött. Tehát ugye a politikusok azt gondolják, hogy az áram az a konnektorból jön, amiben van ráció, csak valaminek be is kell oda menni, hogy az ki is jöjjön, tehát, és azok pedig kőkemény fizikai, természeti erőforrásokat igényelnek, törvényeknek felelnek meg, tehát ott nem lehet varázsolni. Én azt látom, hogy egyre romlanak ezek a körülmények, egyre inkább kezdenek durvábbá válni ezek a társadalmi, gazdasági, politikai változások, és hát én úgy látom, hogy gyorsulnak Tehát ez kezd egy kicsit ilyen végjátékra emlékeztetni engem, hogy ez a civilizáció elkezdett egy ilyen sakkjátszmában, ugye itt a végén már csak egy néhány paraszt maradt, elég nagy parasztok mondjuk, és azok elkezdtek itt egymással játszani, tehát nekem nincsenek túl jó érzéseim itt a civilizáció, a nyugati civilizációnak a működésével kapcsolatban, nagyon sok az irracionális elem. Visszafordítani ezt a folyamatot már nem lehet, de mérsékelni még igen. Az egyetlen valódi lehetőségünk a takarékoskodás. A szakértők a megoldást egy másfajta gazdasági és pénzügyi modell megalkotásában látják, és abban, hogy a társadalom lejjebb ad az igényeiből. Különben néhány év múlva a természet kényszerít majd mindenkit arra, hogy ezt megtegye.